Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell. Hát lehet, hogy először furcsán érintene, mert nyilván azért nem hétköznapi dolog, hogyha valaki az utcán ilyen hisztirohamot kap, vagy dühöngduralmat, de feltétlenül nem feltétlenül állnék le, sőt, egyáltalán nem állnék le, szerintem nézni, bámulni, inkább mennék tovább, mert ezt is hallottam, hogy azzal csak rontani lehet a helyzeten. Hát az biztos, hogy nem ítélném el, és nem szólnám le az anyukát, hogy két nagy pofont a gyereknek, hanem először is megpróbálnám átgondolni, hogy most azt tényleg hiszi, vagy éppen elképzelhető, hogy valamilyen sérüléssel él az a gyerek. Az autistákat pedig fel lehet ismerni a mozdulataikról, hogy az autista, tehát arról, hogy éppen nem néz az embernek a szemébe. Úgyhogy vannak olyan külső jelek, amiből tudom, hogy ez azért van, mert sérült a gyermek. Nyilván már egy kisebb beszélgetés követően esetleg ez körvonalazódhat, hogy neki esetleg ilyen jellegű problémája lehet, és abszolút nyilván segít az ember. Segítségére mennék, mert már tudom, hogy mit kell tennem. Az élet megtanította.